nyugira várok egyébként, meg a csendre. De most éppen kész a folyás is, van egy kis felhajtás is, mert ugye forog a kamera ilyenkor, mindig szerepelni kell valakinek vagy valaminek. De a lényeg, hogy a mai rész címe egyébként egy kicsit félrevezethető lehet, mert találkoztam én már annyi madárral életemben ebben az országban, hogy valami elképesztő. De ez azért egy kicsit másabb jellegű történet, úgyhogy ez következik most. Meg a húgyos, meg a botja. Aki átmond, mondjon B-t is. Bár itt van C is, meg D is. Nem sokáig jutottunk az ABC-ben. De a B mint bot az megy. Meg a B mint bal, nem? Végül is a madárotus részeknek. Mint látjátok, megcsináltam a rögzítéseket, ezt is maradékanyagokból. Általában ezt úgy szokták készíteni, hogy addig, amíg az A és a B típusú oduknál ugye csak egy szimplán dróttal, kampóval felakasztod, addig a C típusúnál szoktak egy ilyen párnafát hátra rakni, és akkor úgy szögezik a törzshöz, úgy, hogy a szög egy picit kiálljon, ezáltal amikor a fa, ahogy növekedik, akkor még mindig van annyi helye, hogy mondjuk 2-3 évig nem kell hozzá nyúlni. Mindig ellenőrizni kell, mindig rá kell nézni, nehogy baleset legyen a vége. Hogyha lakják ugye az odukat, viszont így legalább van 2-3 év, addig, amíg a fa nem feszíti szét rögtön, hanem a szög mentén tudja még egy kicsit kinyomni. Viszont ezzel az volt a baj, hogy utólag jöttem rá, tehát én hagytam túlnyúlást hátul a tetőn is. De ezt ugye úgy tudod könnyen rárakni, ha nincs túlnyúlás, és akkor egy-egybe ráteszed. Így nem tudom mennyire látni, ki kellett vágnom azt a pici darabot, hogy a párnafát be tudjam hátra rakni. Úgyhogy a kicsiknél megcsináltam így, de utána változtattam a többinél, a többi C-típusunál, amit fixen kell rögzíteni, és nem elég egy kampóval felakasztani. Úgy csináltam, hogy alulra meghagytam mindenképp egy ilyen darabot, hogy meg tudjam szögelni, mert ugye a szögelésnek köszönhetően marad stabil, és nem csúszik le a fatörzsén az odu. Itt pedig egyszerűen csak meg fogom drótozni a fatörzséhez. Itt beakasztom a drótot, itt beakasztom a drótot, és itt hátul össze lesz csavarva. És ennek köszönhetően mindig tudok majd lazítani rajta, akkor, hogyha kell. Itt pedig ugye, mint mondtam, tud nőni a szögnek köszönhetően, hogy nem ütöm be teljesen. Viszont ma festés lesz. Jó az idő, kellemes meleg van, egy kicsit lengedezik a szél, amit nem szeretünk, viszont legalább segítségünkre van ebben a munkában. Úgyhogy most azt fogom megcsinálni, hogy ezeket lekenem, mert van mit. Jelenleg 17 darab odúról beszélünk, de én még akarok 3-at majd, viszont úgy döntöttem, hogy ebben most nem megyek bele, mert ugye március közepén derekán járunk. Van azért egy csomó teendő, ami részben határidős, ma például megjöttek a szőlőoltványok, ezt majd láttátok, vagy látjátok később, nem tudom, hogy melyik kerül fel hamarabb. Úgyhogy azzal is mókázok. A kutyának is vágni kellett egy újabb darabot, mert ugye a régit felvitte az erdőbe megint a bénafos. Valamiért csántít, tegnap este űzte a vadakat, vagy nem tudom mit csinált, és akkor elkezdett csántítani. De hát néha ez előfordul. Ezt a maradék barna festéket fogom felhasználni, amit én a csónakhoz vettem. Csak ugye ezzel annyi gond van, hogy ez marha híg volt, olyan mint a víz. És ugye ezt előre nem tudtam. Tehát a tetején volt ugye a hígító, és én azt jóhiszeműen felkavartam. De utána olyan híg lett, hogy nem lehetett használni rendesen. Szóval úgy döntöttem, hogy én ezt most fogom, és erre fel tudom szépen használni. Az a baj, így egy kicsit sötét lesz a fészek, meg az odú, viszont ezek helyek közel ugye árnyékban lesznek majd. Tehát olyan nagy gondot én nem hiszem, hogy jelenteni fog. Télen fogja csak érni jobban a nap, viszont télen meg nem számít, ha egy kicsit melegszik. Bár télen úgyis csak éjszakára költözik bele valaki.
a rossz idő esetére. Ezt pedig remélhetőleg fogják használni majd költő ládaként is. Hát a kakasnak minden áron bele kell reppelni. Nem bírja megállni. Úgyhogy én ezzel most eljátszadozom egy darabig, mire ezeket lekenem. És elég lesz bőven egy rétegbe. Mert elég jó sűrű így a festék, hogy ugye a higítót leszettem róla. Hát ott nem érem el paraszt. Vagy közelebb hozod, vagy nem rohangálsz. Fogd be! Csibi! Te barom. Traktor ment el az úton. Végeztek a munkával, mint ahogy én is. Ez az utolsó. Hát majdnem rá is ment az egész nap. Na jó, nyilván nem, mert reggel még le kellett mennem, tehát én 10-nél hamarabb, 9:30-nél hamarabb nem kezdtem el. Addigra értem vissza. Volt egy kis reggeli ez az. De a festék az kitartott. Az a lényeg. És még elég lesz arra a három darabra is, amit mondtam korábban, hogy szeretnék majd csinálni. Jó, kellemes idő van, enyhe széllel, sajnos, de az odók megszáradnak, úgyhogy holnap én ezt szándékozom felrakni. Csontja.
Na hát ettől szebb nem lesz, az biztos. De valami olyasmi lenne a cél, hogy így fel tudom akasztani. Mert kaptam egy olyan tippet, hogyha már így csináltam meg az odút, ugye csak az eleje meg a hátulja van fából, akkor rögzítsem, úgyhogy ne az oldalához, hanem az elejéhez. Tehát funkcióját tekintve ez ugyanúgy ellátja a feladatát. Csak annyi, hogy még rondább, mert nem az a klasszikus módszer, amikor oldalról megy fel a drót, illetve azért hagyok rá itt ennyit, és csavarom így meg, hogy valóban tartsa is. Persze van olyan is, aki idő előtt feladja. Te, senki másról nincs szó, rólad. Ráadásul itt rögtön a munkaasztal mellett, már azonnal heverészés, még csak félre se vonulsz, nem vagy tekintettel itt a dolgozó népre. Így aztán lehet motiválni az embert. Hát ezzel az ecsettel nem tudom, hogy fogom megszámozni. Ahány szőrszál van benne, annyi felé áll a sörtéje. Azt. Még a nagyobbakat csak-csak, de a kicsiket. Hát, ha fenn lesz jó magasan, akkor talán nem lesz olyan nagyon láthatóan csúnya. Ennyi. Van ilyen gyerekeknek való ecset, csak hát ez nagyon pici. Ez tényleg nagyon kicsi. Ezt az esetet így, ahogy van, dobom is ki a francba. Eddig egyetlen egy alkalommal használtam, hát nem használtam, kínlódtam vele. Akkor is. Nem fogok rá még hígítót is áldozni. Teljesen fölöslegesen. Használhatatlan. Az, aki ilyet ad ki a kezéből, azt kéne nagyon csapni vele. Mármint a gyártóra gondolok. Itt pont egy olyan lecet használok, ami már elő van fúrva. Mondjuk ez eléggé szélen van, de megnézzük, nem igen fog széthasadni, ha már van benne egy kis lyuk. De ahol nincs, ott előcsavarok neki.
Igen, azért van itt ez is, mert még a szőlőoltványok kihelyezése is folyamatban, de ami most fontosabb, hogy a madárodók kint legyenek. Tehát, mint mondtam korábban, ezeknél a típusú oduknál ugye szöggel érdemes rögzíteni, akkor, ha fára rakod. De mivel itt oszlopra fog kerülni, itt lehet nyugodtan csavarozni, illetve majd itt a drótot is lehet szűkre venni. Ez már önmagában nagyon jól szépen tart. De még annyit csinálunk okosba, hogy itt rögzítjük hátul a dróttal. Nagyjából függőnek függő legyen. Így ne. És azt hiszem, most közben pont eszembe is jutott, bár nem vagyok már egészen biztos benne, hogy talán arról nem készítettem felvételt, hogy raktam rá egy ilyen összeeszkábált csirkehálós történetet. Tehát itt a madarak be tudnak menni, ökörszem, vörösbegy. Viszont remélhetőleg a prémes ragadozók ellen ez már elég védelmet fog nyújtani, illetve még lehet különböző tüskés ágakat, van belőle bőven, csipkét meg ilyesmit még körbe rakni, és akkor az már tuti megfelelő védelme jelent majd nekik. Később ugye az ide az oszlopokra kihelyezett oduk mind árnyékot fognak majd kapni a nyári időszakban a szőlőnek köszönhetően. Bár ugye ezen az oldalon csak részlegesen, de azért szerintem elég jól árnyékban lesz majd, mert ha arra az oldalra tenném, akkor még jobb lenne, de azt az oldalt idézőjelben egyelőre üresen akarom hagyni, mert oda majd rigófészek tálcát akarok rakni, vagy kettőt. Mert ott az erdő széléhez közelebb vagyunk, tehát a rigók azért sokkal hamarabb és könnyebben megtalálják ugye a sűrűbb részeken, amit meg kell találni. Így a kerítésnek köszönhetően a szél sem nagyon fogja mozgatni, de mint mondtam korábban, azt hiszem legalábbis mondtam, hogy a B-típusú óduknál ez egyáltalán nem számít, mert az A és a B-típusú ódukat használó madaraknak egyáltalán nem jelent gondot, hogyha egy kicsit lóbálja a szél. Így egy picit meg van támasztva. C1-es típusú madárodú, ezt egy olyan 3 métertől fölfelé kell rakni, tehát ez már létre kell, és egy jön ide a hátam mögé, a veteményes mellé kívülre. Illetve amit még nem mondtam el, hogy az A és a B típusú, ugye ott látható a 15-ös az az A, a 16-os az már B típusú, nem egyformák, méretben van azért egy pici különbség, ezeket másfél métertől magasabbra lehet nyugodtan rakni, illetve ott van még a C1, illetve amikor arról beszélek, hogy C1, C2, C3 vagy D1, meg stb. Ilyenek hivatalosan nem léteznek, tehát itt betű alapján vannak meghatározva a méretek, illetve az, hogy milyen típusú, milyen madárnak való, csak én azért számozom meg őket még a betűn belül, úgy ugye különböző méretek vannak, és akkor értelemszerűen a kisebbtől fölfele a nagyobb belterű módokról beszélünk. Ez a C1-es például barázdabillegetőnek, rozsdafarkúnak, illetve légykapónak alkalmas,
barázdabillegetőt tavaly láttam tavasszal, de nem maradtak itt. Szerintem csak vonulóban voltak, és benéztek, néha itt egy kicsit egy-két napot elcsépkedtek, de aztán eltűntek. Úgyhogy hát, ha esetleg például azokat is meg lehet majd honosítani, annak köszönhető, hogy most már azért vannak nyíltabb területek, szerintem ők jobban preferálják ezeket a részeket. De Rozsdafarkóhoz van ezerre a légykapót, most nem tudom. Talán az is. Na, rakjuk fel ezt. Kezdődik a mókásabb rész. Ugye jó lenne, az embernek három keze lenne. Egyel kapaszkodnál, kettővel dolgoznál. Na, hát én nem mértem le, de hogy a rétre egy olyan 2 méter magas, és a felett legalább 1 méterrel vagyunk. Csak át kéne bújnom. Mert nekem van egy elgondolásom, hogy hova szeretném rakni. Az egyik szög benne van. Akkor már jók leszünk. Hát igen, valakinek mindig bele kell szólni. Na. Ez így olyan déli tájolásnak mondható. Hát igen, ez az, amikor nem tudok rendesen ráfogni is, tartani is. Meg filmezni is. Így lesz, akárhogy is lesz. Nappal szembe ráadásul gondolom rengeteget láttok. Így ennyi. Innyi, lemegyünk és megnézzük, mit csináltunk. Az lesz a szép, ha nem jó. Lentről, hogy néz ki? Mindjárt kiderítem. Erre se fogom újra rakni, azt tuti. Ez talán a kutyának egy régi botja. Megvan itt minden. Hát úgy lesz. És akkor innen kezdve valószínűleg csak vágóképeket fogok majd mutogatni, azt fogjátok látni. Mert az, hogy én állandóan lemászkálok, bekapcsolom az egyik kamerát, visszamászok, aztán vissza a fejkamerára, stb. Lehet távirányítóval, távirányítóm most nincs jelenleg. Illetve valahol van egy régi távirányítóm, egyébként applikáción ilyen okos tapicskolós hülyeségeken lehet kezelni a kamerát, de hogy most én a tabletet hagyjam fel magammal, meg le, azt nem fogom. Lehet, hogy a távirányítót előkutatom. Csak azzal az a baj, azért nem szerettem, mert nincs semmiféle visszajelzés, hogy most belet valóban forog a kamera. Vagy nem. Végül is csak felmentem ide is igazítani rajta. Ilyen holmi ágakkal, ágas fadarabokkal nem működik rendesen.
mert pont beleakad, abba, beleütközik abba az ágba, ahova fel akarod akasztani, tehát kell ide egy rendes teleszkópus valami. Egy erre kialakított véggel, illetve itt lesz ugye a háznak, a két fa között lesz majd a ház, egy kicsit hátrébb, itt lesz majd a kilátás, tehát azért is akartam, hogy itt is azért legyen mindenképp odú a ház közelében, illetve ott van egy csipkebokor, azelőtt az odú előtt, azt most az idén már nem is fogom visszavágni, hagyom, hogy nőjön be, és ezáltal is egy kicsit védettebb legyen majd. Elővettem a távirányítót, úgyhogy az élet nagyon könnyű így. Engem is utolért a technika, a technikai fejlődés. Bármennyire is igyekszem ellenállni neki. Egyébként a Panasonicnak van a lehető legjobb applikációja a kamerák közül, csak mondom, ahhoz mindenképp kell valami tapicskolós hülyeség. És ma már egy telefon is akkora, mint egy tablet. Szóval nekem meg telefonom nincs, tabletem az van, hát ezt nem tudom hova rakni, úgyhogy marad ez. Figyelj, kikapcs! Látható, erre nem raktam fel csirkehálót az elejére, mert ugye itt egy zárt részen belül van, tehát remélhetőleg, hogyha a tyúkoknál ugye eddig nem okozott gondot, akkor később sem fog majd mondjuk a nyest, vagy a róka, vagy bármi ilyesmi gondot jelenteni. Mondom, a kecskék esetleg érdeklődhetnek. Itt van egy csipkebokor megint, ezt hagyom, hogy nőjön majd valahogy. Megpróbálom ide rávezetni kicsit erre a részre, de hát mondjuk azok azt is lerágják. Na mindenre meglátjuk, lehet, hogy ezt később majd át kell helyezzem. Vagyok. Miért nem nyitom szét a létrát? Ja, valahogy úgy. Kalapácsot előkészítjük. Egyébként 5 métertől fölfelé csak van ez annyi. Ugye a létre az egy 4-es határeset. Majd meglátjuk, mit szólnak hozzá.
emeljem át az összes ágon, anyai ágon. Azt nem tudom. Ahogy dróttal rögzítettem fent, úgy még egy picit a felső része az odúnak mozog, úgyhogy azt még meg fogom majd rögzíteni. Illetve addig, amíg itt van a létre, addig fogok belehozni majd fűrész, faaprítékot, fűrészport, mert nekik azt kell beletölteni. És akkor ezzel is meg vagyunk. Nem garantálom, hogy bárki is látni fog ebből most valamit. Mert nekem most az lenne a fontos, hogy valahogy felpattintsam ezt az odút. Ugye ez lesz a vércséké. Elméletileg. Csak a kalapácsot kellene valahogy felraknom. Addig, amíg nincs rá szükségem. Persze, hogy nem balkezes ez a van nadrág, hogy senki nem gyárt balkezes szerszámot, balkezes nadrágot. Minden. Valóban ide gondoltam. Ez az, amikor nem látod, hogy mit csinálsz. Aha, már hajlik el. A 120-as szög. Elhajlik. Jól. Ez így lesz, ha tetszik, ha nem.
kalapácsot néztétek, hova dobtam? Egy, ja, ott van, jó. Hát ez 5 méter megvan. Oda szándékoztam, csak azt nem tudom, hogy mennyire ferde. Mert hülye fejjel már a második szöget is fent elkezdtem beütni, utána jöttem rá, hogy nem igazgattam rajta. Mert úgy látom, hogy nagyjából függő,